Sziasztok srácok és lányok, a mai videóban 1v1-ezni fogok az egyik haverommal. Úgyhogy nézzük is, hogy hogyan fog sikerülni. Az előbb gyönyörűen clutch-sal leblokkolta. Szemtől jobban elmondani. És itt is van. Best SP 1v4, mint ahogy lehet látni. Ő amúgy nem is egy olyan rossz játékos. Ezt majd lehet kiteszem TikTokra is. Meg lehet, hogyha lesz valami nagyon durva, akkor majd CapCut-tal kivágom. Amúgy. Ó, de laggolok. Ez Dani. Kezdjél leírtam a nevedet. Kicsi között az, mert a fényünket a két kezénk a gyárga napok kezdője minden titkotás. Ha szép volt haver. Ami nincs itt hívás meg semmi, akkor már rávettem volna, hogy beköszönjön. Igazából azt se tudom ki ez, mindegy. Hát random néztem Kenzie live-ot TikTokon, aztán ő itt volt. Köszönöm a kontrollert. Jó. Jó, vamos. Akkor 1-0 ide. Yeah. Igazából csak beírtam Kenzie-nek a chatjére, valaki jön egy meg a team kódot, aztán hát ha jön valaki. Na, végre bejött valaki, akit úgy hívnak, hogy Viktor SG. Kíváncsi vagyok, hogyan játszik, közben itt nézem a két okost, maximum KDS-t és iSaukot. Tesó, ez szerintem nem a legprofibb játékos azért. Mondom. Már mondjuk. Azt tudja, hogy át lehet bagolni a falon. Hát talán még nem is olyan borzasztó. Haló? HTG Danik-al fogok 1v1-ezni, 5 csilliárdkával. Na, ő már nem is néz ki olyan borzasztó playernek. A skinje is amúgy tök jó, meg tök jól. Aha, van terti része. Nem tudom, hogy van a másik speciális módtája. Tetris az biztos van. Ó, pedig az olyan szép lett volna. És megtanultam. Most nagyon ráéreztem. És itt basszom el ennél a tálatos akadálynál. Azért az úgy szép Tetris volt. Hali. Alisz. Na most beadtoltalak. Csengelybe vagyok. Jó. Meg ez egy másodperc, meg tudom nézni. Na, easy bro. Full easy and try hard. Oké, akkor eddig 1-0 ide. Jöhet a következő kör. Tudod megújraindítani a játékot? Hát, még csak 6 óra van. Valamiért már megvacsoráztam.
Gyümgyüms. Ez igazi datka. Datka. Jó. És jössz ki. Jó, GG, egy. Na, itt is vagyunk ebbe a csodálatosan szépséges körbe, és hogy tetriszezik a Pali. Nem basszosodik a dolog. Talált ki vagyok. Honnan ismerhetlek? Annyit mondj. Tudom, mi lesz a címe a videómnak. HTG Csabi. Fix HTG Csabi. No way. Na, GG. 2-1 oda. Gratulálok, nagyon ügyes vagy, Palika. Hogyha megnéznél esetleg ezt a videócskát, azért nem végném el magamat, meg feliratkoznám, vagy ilyesmi fasságok. Hivatalban. Ez tök jó lenne. Tekerős autójával. Közben egy Tomi mesék paródiát nézzük. Hát igazából alapból is úgy szokott lenni, hogy 120 vagyunk kb. Egy ilyen túron 5-kor, egy ilyen 2v2-n, és ott csak 16 és 2, tehát 6-4-ben vagyunk. Személyesen. Gyerek. Mi történt, ezt nem láttam. Mindegy, 2-2. Na, a következő kör jöhet. Hogy nice. Jó, ezek után fogod bejönni? Kellett megszólalmat. Tényleg. Sometimes I do, baby. Skipta. Jó, az szó. Az kurva jó, akkor jön le a draft fölösök. Közben itt hallgatom Kenzi live-ot TikTokról. Ó, ez már lúz. De ha nem basszál. De hogy? Hogy? Hát ez jó volt. Mindegy. Ez amúgy mi volt? Easy. GG. Na, hatodik köröztem. 3-2 idő. De. Nem vagy fia. Nem baj. Látod, én mondtam, hogy meg fogod bánni, hogy kifrendelni. Megmondtam. Narancs, köszi szépen. Narancs. Pont be akartam. Jával nyomtam, bazd meg, nem tudtam megmozdulni, geci. Ember nézi a izéket. Most tetriszezzél a Pali. Mindegy. Jó, no more losing ones. Meséljünk a boltnak. Meséljünk a bornak, mindig itt van, hogyha megöli a családot. Azt mondta, hogy én vagyok a kis huncut egérke. Azt mondta, hogy én vagyok a huncut A narancs ez amúgy tök jó Oké, ezt player. lekipáltam. Meg funni. Ha ezt értitek. Ha értitek, hogy mi az a funni. Na tesó. Ilyen béna.
Hol vagy? Hol vagy, Dani? Hol ficegsz? Találtál ott lett egy 20 forintos, vagy mi? Elmond Gigi. Az örött egy 5-3. Nem, 4-2. Na, következő kör. Aj, te somsz. Aj, te somsz. Aj, te somsz. Oha. Ó, amúgy Gigi. Meg csak lakkom volt igazából. És nem akartam ilyen 5 millió kilométerre elrepülgetni minden. És miért nem próbál a Pali Super Tetriszezni? Nem már! Na, Gigi, 4-6. Na, a következő kör jöhet. Mit mondom? De, bazd meg. Jó, Gigi le akartalak amit blokkolni, hogy 4-4. Tehát túl hamar indítottam el, de nem hiszem, ne látsz, hogy nullaton bírt. Nem bírt, bazd meg. Ezt jól látja szerintettem. Vagy de? Nem, csak annyira izé. A élet. Na. A biok tovább verni a Danival, yeah. Elfogadta a frandimat. Igazából ebből egy tök hosszú 1v1 videó lett, lesz. Ez így még fog tartani. Aha! Na, ott tartottunk, hogy 4-4, és a Pali az így majdnem kitetriszezett most. Kéne mennek, hogy 10%-on olyan. Easy, bro. 5-4. Na hát, srácok, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és nagyon légy szíves, kérlek, iratkozzatok fel. Ja, várjál. A Pali. Meghívottad adni, akkor megyünk tovább. Na, 10. kör jön. El kell raknom. Na, 5-4 van nekem. Igazából nem akarom nagyon, hogy visszahozza. Igaz, akkor lenne izgalmas a videó is, de mindegy. Jó, azt ne úgy vegyétek, ahogy mondtam.
Ott azért úgy könnyen kitetriszezhetett volna. Vagy azt hittem, hogy magát kezdte el tetriszezni. És amúgy így kell itt így átbagolni a fal fölött. És most hiszem, hogy na azt így kell, amit csinál. Csak hogyha kockáztatni akartok, ha szeretitek a kockázatot, akkor így is szabad csinálni, de ez meg GG a tetriszezetesünk. Bocs, nem ment a felvétel, de igazából meghalt, úgyhogy hatott ide. 12. körhöz már el is érkeztünk amúgy, gyönyörűen, szépségesen. Na itt is vagyunk. Fuck no. De jump glitch-et kapok, persze már. Harmadik körhöz érkeztünk el, egy kicsit már felrakni. Kell csinálnom bontos, kártyintos irat, és igazából szerintem elmegyünk max 20-ig, aztán én így jöjjön ezt a időt. Oké, nekem ez így easy. 7-6, még szerintem bevált azért G-Gyms-ből. De te súbsz! Na, 14. körhöz érkeztünk már. Igazából ott tartunk, hogy... Mennyi? 7-5-nek? Igen, 7-5 nekem. Nice! Jó, hát ez így easy volt. 8-5 nekem. Hát azért GG, bro. Na hát srácok, köszönöm a figyelmet. Iratkozzatok fel rám. Sziasztok!